Sziasztok gyerekek, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban egy nem megszokott tartalom lesz, de hát ki fogunk nyitni egy pendrive SSD-t. Mert kezdjük is. Itt is van. Próbálok a mikrofonba is hallatszódjon, hogy beszélek, szerintem feljebb húzom a hangot. Így köböl. Így, és akkor kicsit távolabb húzzom. És hát ki fogjuk nyitni ezt itt. Ez egy 500 GB-os SSD. 3.2-es, a neve adata SC610 Enteran SSD USB 3.2 Gen 2 Type A, és ott látszik, hogy 500 GB, és ott írja a compatibility-t, ugye az Xbox, PS5. Hát akkor nyissuk is ki szerintem. Ezt egy ilyet leszettünk róla. Hogy azért nézek mindig arra, mert hát van még egy monitor. Szóval ja. Ezt ki is nyitottam, próbálom, hogy látszódjon valami. Itt van bent maga a SSD. Így néz ki, hát. Nem tudom, nagy, kicsi. De szedjük is ki. Itt van. Kezembe ekkora, és akkor itt ki lehet így nyomni, meg vissza. Itt van ugye a Kingston 256 gigáshoz, tehát azért szerintem méretben vannak különbségek a két SSD között. Vagy ez pendrive, ez meg egy SSD. És itt van a Maxell 8 gigán, tehát itt meg itt azért... Ja. Itt a kupak. Ezt rá is rakjuk. Na de. Ez mit tud? Ugye ez egy 3.2-es, ilyen kék, onnan tudjuk, hogy 3 pont felett van. Na, tehát ez egy kék, tehát magyarul 3.1 felett van, vagy 3.2-es, és ugye ez már kompatibilis az Xbox Series S és X-el. A One S-sel is, csak a One S-sel azért nem annyira passzolnak össze, mert az támogatja a 3 pont alattit is. És ugye a Series S és a One S, vagy a Series X, azok meg már nem támogatják, csak azt támogatják, ami 3 pont felett van. 3.0 felett, de a 3.0-át is elfogadja. És hát ugye az a lényeg, hogy ezen lehet tárolni fájlokat, vagyis képeket és játékokat is. De az a fontos, hogy ami már ki van licenszelve, Xbox Series S és X-re vannak optimizálva a játékok, azokat tudjátok rajta tárolni, de viszont elindítani külső meghajtóról nem tudjátok. De azokat a játékokat, amik még nincsenek, például a GTA 5 az egy pont ilyen, hogy az már, annak két verziója van. Van a One S-re optimizált, és van a Series S-re optimizált. De a One S-re optimizált játékokat tudjátok a külső meghajtótokról, hát hogy mondjam, futtatni. És tudtok vele játszani. De, hogy ha csak tárolni akartok például egy játékot, akkor ezt nem fog kelleni semmit csinálni, csak áthelyezitek a játékot erre átmásoljátok, és ennyi. De viszont a lényeg, itt van a dobozom, picit elrejtve. Nem tudom, az látszódni fog a kamerába. Ó, hát picit látszik itt. Ez a lényeg. Hol van? Itt. Ez a 10, Ez 10 Gbps-sel másolja az adatokat.
Tehát magyarul nagyon gyorsan másolja. Tehát egy ilyen, mennyi volt az? Kb. Ilyen 30 gigás játékot, például a Need for Speed 2015-ös NFT-es változatát, azt 7 perc alatt átmásolja 30 giga. 30 giga? Jaj, 30 giga ugye az egyáltalán nem sok. Na de igazából ennyi. Majd lehet még csinálok videót róla, hogy milyen, hogyha körülbelül játszok, mert olyat is fogok tudni. Na de igazából szerintem ennyi volt ez a videó. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel, és akiknek ilyen gondjuk van, vagy hogy mit vásároljanak, annak küldjétek át ezt a videót. Sziasztok!